Na. Sziasztok srácok, én itt Ádám vagyok, itt van velem Turbo is, mindjárt köszönöttek, és ebben a mai videóban 9 nightozni fogunk. Itt van egy újabb update, a havas biome, abba fogunk most legtöbbet időt szakítani. Igazából a questkoknál nekem megvan az alienes questom, csak már level 3-as is, ezért fogom én ezt befejezni, meg majd a mediket is. Egyelőre ezt befejezem, és utána megveszem a következőt is, hogy azért haladjunk a kasztok kivésével. És itt van egy ilyen küldetés, amit meg kell csinálnunk, az, hogy 20 darab polármedvét vagy segesmedvét és 10 darab mamutot kell megölni. Ebből már megcsináltunk 15-öt meg egyet a mamutot. Na. Jó, és ennyit szeretnék mondani, majd hallani fogjátok a csodálatos hangunkat, amikor elkezdünk szenvedni. Úgyhogy az tökéletes lesz. Nagyon jó lesz. Na. Mehet a menet. Igen, hallottalak. Gyere ide egy kicsit. Igen? Nézd meg, mi van itt? Hol? Top Days. Nézd az elsőre. Jézus ereje. Jézus ereje. Az igen. Hát jó, hát akkor belépjünk ide hozzájuk, vagy mi legyen? Nem csináljunk egyet, jó, így is jó. Így is jó, ha csinálunk egyet. Na. Ha jönnek, ha nem. Nem baj. Akkor nem lesznek benne a videóba, ez van. Gyertek. Videósztárok lesznek. Jó, egybe jött. Vagy filmsztárok. Ami nektek kell. Igen, a magyarok meglássák, hogy itt mi lesz. Hol faszkodunk két. Hát az már fix, azt tuti. Áj. Szín, darálom ők. Én nekem muszáj volt lenni, mit tudom, a játékot, szinte minden, annyi ilyen lovosra, hogy halljam a játékot is, de hogy a videóban jó is legyen. Hú, ezt a questot nem szeretem. És fát kell vágnom. Aztán még szenvednem. Egyből két hullám. Na, az tökéletes. Akkor kraftolhatsz is magadnak egy fülest. Ha? Ez mi volt? Engem kidobott. Téged is? Igen. Hát gyerekek, én ezt nem hiszem el. Ilyen nincs. Bazd meg. Ilyen van, de ilyet nem csinált. Geci. Elkezdem a videózást, és egyből ezt csinálom. Itt van az a nő is. Az a csaj is itt van. Melli. Nem Melli? Bejött? Az komolyan kibaszott. Többet ilyen szerencség nem lesz. Két nyúláb elsőnek. Két nyúláb hát volt múltkor az, hogy neked volt 5 darab nyúlábad, én meg így ölögetök le 30 nyulat, egyik sem. Jó, itt van. Mi van? Belépett az... What? Na, ezt hogy csináltuk? Amúgy őszintén. Nem tudom. Más hiszem... Gyerekek, ez valami fenomenális. Ilyet még nem csináltam úgy. Ilyet nem, az Hát, biztos. azt tuti. Hát ez... És ha kérdeznétek, hogy én miért belső nézetben játszom, mert így könnyebb. Így sokkal könnyebb irányítani. Nekem. Hú, bazzeg. Érted? Én rendesen nem tudom. Azért ilyet nem csinált nekünk még soha. Amúgy most ne hozzá nekem ide izét, hogy is hívjam, Maci-Laci, mert nekem nincsen fegyverem. Jó? És egyet nem foly neked, ez ma ilyen. Kettő sem, mert nekem tényleg nincsen fegyverem. Tudom. És nekem most az a feladatom, hogy fát rakjak a tűzre. Vagy bármi más. De itt van egy csomó nyúl. Úgy, ha van egyből egy. Tessék, kaptál izét is. Revolverommal azt felkapom. Olyan szolom. Látok ott egy chestet, meg itt van egy nagyház, ide is benézünk. De
Még egy revolver amúgy. Ilyen nincs. Ennyire szerencsés. Amúgy engem nagyon szeretnek a revolver amúgy, azt tudtad? Nem. Most megjön. Basszus. Táncolok egy farkassal. Tedd már. Láttam. Hú. Na, aztán nem tudom elhozni. Úgyhogy azt majd elhozzom majd később, ha lesz nagyobb backpackem. Erre egy spear kapok. Az is jó. Végül is akkor felveszem. Mik vannak ebben? Ja, itt 2 láda is van. Te hol vagy mindig, hogy így találsz ládát? Mit voltam most nálad? Nálam. Itt vagyok a ládában, nyitom. Ja? Én nem vettem észre. Most mutattam be. Én nem láttam, esküszöm nem láttam. Itt van neked is egy lámpa, ha kell. Tessék. Van. Van. Hát az Nyitottam. ügyes vagy. Van. Azt nézd, én 2 vasat viszek egyszerre. Ilyet se csináltál még. Ne. Nem van. Hagyod, elviszem. Jó. Akkor elviszem az egyiket. Közben felveszem. A másikat elvittem? Másikat el. Nem volt. Sok már. Jó. Másik vasat kérem. Aj, Istenem hallod. Craftolni nem fog kezdeni, vagy nem fogok vele trédelni. Amúgy egy darab nyúlába tudsz adni, legalább. Már nekem tényleg kéne egy nagyobb backpack. Hol vagy? Itt vagyok mellett. Köszi. Nincsen nekünk még izénk se. Mappunk. Craftolok egyet. Van nekem is. Vissza is kaptad a nyúlábat? Igen. Az igen. Én meg addig is sütögetek, vagyis már ez a küldetésem. Igazából sok Van minden. még egy. Nagyon jó. Hogy kapsz te ennyit? Őszintén. Valaki ilyen hátulról ott van egy. De azt nem kéne hagyni, hogy majdnem meghaltam. Én szereztem még 2 vasat, és vásárolunk egy jobb backpacket. Ez is szar. Jó lábocska. Aztán. Olyan finom az a nyers húst, de mindjárt meghalom. Istenem. Ne egyél nyers húst. Talán. Nem muszáj, nem bírok annyit elhozni. Miért nem tudsz annyit elhozni? Mert tele voltam. Mennyi férőhely is a izét? 15. Lol. Nekem itt. Én szerintem egyet vadászok. Egybe... Nem tudom meg mit csinálok. Itt van amúgy Én a meg gyerek. annyit mondok, hogy majd jövök. Én meg... Jó, nyugodtan, én veszek magamnak egy bárvértet. Csak nyugodtan. És tényleg azt tud. Bár egy good exit jobban áthattam volna, de mindegy, most úgyis kelleni fog már. Elmegyünk megmenteni a gyereket. Én találtam barátokat. Ja várja, itt van már. Én megtaláltam... Az a neve. Crossbow Cultist. Anyám! De beszartam. Crossbow Cultis. Ja, meg kell jegyezni. Nem akar segíteni? Mondjad mit. Gyereknél vagyok. Nagyon jó. Jó. A revolvered van? Nincs. Egy spear meg az összeset. Adjál már. Na, akkor hozok is. Már meg is öltem őket. Nem majd azért hozom a revolvert neked. Köszi. Ammóval együtt, nem minden. Köszi. Már vettem fel. 2 ammót azt hiszem. Nem tudom.
Jaj, de hoztam Mi? én is. És kaptam még woodpeckert. Amúgy is itt van egy láda, érdemes elvenni. Jó, csak majd most meg hozok egy benzines kannat, azt kell, hogy tele is vagyok. Jó. Én meg itt... Meg erre volverom ma. 3 hozok. Nice. Én meg addig itt szedem össze A húst. nőt meg úgy az egy farkas, de nem értek. Szegény! Miért nem segítesz neki? Nem segítek. Nem megölte. Ügyes nő ez. Ügyes. Én meg fogok halni. De jó. Nem Nem. mindig a gyereknél vagy? Most megyek vissza. Már látlak. Kösz. Thank you. Ott a gyerek, tessék, nézd, vagy megy. Tessék. Ide. Hűha. Az igen. Ez mi nap? Minden mi napok voltok teljesen. 6/30-on van. Ja, vagy sokat addig berakom. Ott a rifle ammo. Szín. Hoppa. Maci! Ne van. Viszi a farkast. Nagyon jó. Egy rádönti a benzinre. Kiúztam előle. Eddig. Közben főz a lány. Itt a hús. Így ne dönt ki. Egyet kajálok, mert tényleg. Látod is a Ja, rányomsz, igen. és kiírja nem. Nekem nem rányomom, hanem ránézek egyből, és írja. Gross Wall Cultis. Ez most jön Cultis. Revolver. Hát ezt ide rakom menni. Ne bántsd a medvét. Írd meg neki, hogy No touch bear. Barátait meg ide rakom, mert vele volt. De revolverem nincsen, de egyelőre ide raktam. A medkitet meg. Az rifle-te. Mondom, akkor rifle, bocsánat. Hát a revolver nem. Semmi. Hát, köpi nap még visszamegyek oda a gyerekhez. És utána felszedem a húst, rárakok. Edeti a macidat nézd, oda rakott neki egy kaját, beszarás. Tudod, mit egyet. Új, nem bírom. Ez aranyos. Ez aranyos. No, ne. Mindegy, a kultisztoknak nincsen helye, az nem kellene. A maci az marad, mert az aranyos és kapott el kaját is. Jó van, a lánynak szöde kéne egy rifle-t azért. Biztonság kedvéért. Nem mondják a gyerek. Menjél! Itt van egy csomó kaja. Csak még nem hoztam el. Tudom, azért megyek. Jó, akkor menjél a kajáért, én meg elmegyek ide a bányába. Bányászok. Van egy farkas pert. Igen, azt kaptam. Azt elfelejtettem mondani, hogy Elhozom. kaptam. Hát nyugodtan. Van egy good back. Itt van egy láda. Érdemes ide jönnöd mellém, mert itt van egy láda. Meg egy revolver. Ez mit a nőnek, ha nincs neki? De az abból is nálam van, neki rifle-t akarok adni. Az erősebb. Te hol voltál? Én? Bányában? Bányába. Ott van egy Okay. chest. Most egy halastónál vagyok, egy bandage. Leather body. És itt vannak kultisztok. Itt a gyerek. Azt a második. Igen, látom. Beszállsz a buliba? Nem egy jön. Megvan. Még azt ott. Elkezdem 20 de. Hát ez az utolsó van. És meg fogok halni. Jó. Hozom a gyereket. Ennyi a gyerek. Most azért megyek. És pont nyitottam pont egybe a chestet és így. Súcs! Benzin. Nagyon jó.
Annyi szedve a húst, na én már tele vagyok. Hol van a hús? Farkas, alfa. Már fogok halni, hallod? Nagyon dobos vagyok. Látom. És tele vagyok. És van itt egy chest. És beleugrik, mondta, amikor nyitom. Hát ez nagyon jó. Meghalok. Még egy revolver. Visszak a Csajcinak izét. Páncélt, ha nincs neki. Jó, vigyél. De érdemes úgyis visszamenni, mert esteledik. Tudom, jövök is. Kiki nyugalomba. Hallod? Mögötted van, pont mögötted. Hát nem mondod, a híd alól jött ki. Híd alól? Ja, Azt pont nem mondta, hogy láttam. ugrottam, kibújt abból a izéból, baszki. Aha. Hát nincs neki. Kiraktam a gyereket. Add oda neki. Tessék, Csajci. Hogy Hey. me? Tessék. Hát már főte. Menj már fel. Felvettem. Fölvet. Én öltöztessenek, aztán aparattalak, köszönjük. Ajajaj. Mit derülnek ki? Igen. Igen. Kukolunk egy kis kaj... a nyers dolgokat elkérem már. Nekem pont van ilyen külding. Mr. Gritty? Ebből csinálunk csomó kaját. Nem eszi a maci. Nem eszi, de azért maradjon ott nála egy darabig, ameddig nem éhezünk, jó? Egy darab hagytam ki. Ja. Én viszek egy pár sweetet, aztán... Már ezt az egyet fölveszem, jó? Nyugodtan. És tovább állok. Egy időre. Egy időre? Ha mi majd napolok. Végül is. Na, akkor... Hozhatok már macit? Macit. Hát, jéges maci. Jéges macit. Hát, miért? Nem kérsz? Hozok. Szivatsz, ugye? Dehogy, még nincs itt. Meg még csak töltök. Úgyis ráadhatjátok még csak. Nekünk ügyes. Jó, itt hagyom egy kicsit, de... Revolverem van. A revolver... Megfagytam. Nagyon jó. Megfagytál? Tehát fagyok. Nagyon jó. Gyors melegszek és megyek az iglúhoz. Én találtam egy nagy házat. Remélem nem találkozok kedves barlanglakóval. Barlanglakóval? Vagy iglú lakóval, mi ez? Iglú lakó. Maci benne van. Szerencsére volt. Á, pedig nagyon adtam volna, kinevettelek volna. Kösz. Elmenti messzire. Meg itt takalok. Össze tudom vinni. Nem többit nem. Iglú lakók nem voltak, de kis pincs kutyák igen. A rókákra gondolsz? Igen. Jó, macsek. Ha van hógolyó is. Nagyon jó. Bár azon nem tudok, hogy most mit csinálni. Amúgy találtam még egy rifle-am volt.
Hozom őket, nyugi, hozom. Ne szívás. Nem. Gyere már. Na, csak szép vas, a legjobb időben hozom én is. Hát igen. Na mindegy. Támadnak pont akkor. Macska ma nyávog, mint hallom. Ez érdekes videó lesz. Hallod, lányzó. Minden benne lesz? Minden benne lesz, igen. Hangunk is? Igen. Ó, Az előbb mondtam el, hogy benne lesz. Amúgy amikor elkezdtük volna, mondtam, hogy lesz hang. gyere. Szóval látom, hogy gyere. Na, jönnek a kultisztok. Spear elő. Maci? Ez Megvédesz? amúgy Megöltem a farsat. nézd ide, hogyan rakta le. Fú, ez ki volt? Hát nem én. Jó, asszonyokról nem bízunk az építést. Szegény. Erre meg. A jégbolta is megfagyasztja őket. Igen, már erről tudtam. Te erről csak most jössz rá? Igen, mert még most tudtam elsőnek őket jégboltába. Én már megütöttem őket egy párszor. Hús, a róka, rádió, revolver. Ja. Meg mindig ez az oldexem van. Én hoztam revolverambót. Nagyon jó. Itt van a sütő mögött. Köszike. Ja, közben kaját is csinálj magadnak. Van még. Ja, mondjuk még Van egy benya. a róka izé. A Maci, milyen azért jó ittak hozt? Oké. Én meg így gyűjtöm itt a rifle ammókat, ha látod. Ha láttam. Lefele megyek én most, mert ott nem nagyon jártunk. Lehet, hogy ezt az utat megbánom, de nem baj. Na mi baj lehet? Hát végül is igaz. Mi baj lehet velem? Itt egy chest. És másodperc múlva az ott nem lehet. Hát, azért a Godot nehéz megölni, tudod. Maci barlang, hozok még egy akkor. Na, nem is vagyok otthon. Akkor megkeresünk. Kereshet, az egész mapon megkeresed, de akkor sem mondom meg, hogy hol leszek. Van be. Ja, tényleg. Ojjaj. Meg este úgy visszajössz. Ja, csak ne este hoz már, amikor jön a szarvas is. Ezt tudod milyen érzés. Nem, este izé felmegyek a faházba, hagyjál békén. Akkor odahozom alátok. Vagy alá. Alám? Begyömöszölöd? Igen. Direkt a létre alá lakom. Vagy na. Igen, Létre alá tudod rakni, csak van egy kis hiba. Itt a megvalósítással. Az egy medve, és téged is megesz. De azért lelöklek. Nem tudsz lökni? Akkor motoradónak fönt. Amúgy én... Na ősél meg itt a társad. Maci. Itt a társad, azt mondja. Ó, kaptam egy bőrt. Én nagyon sok medkitet. Én Maci bőrt kaptam. Én meg medkitet, meg bandás, meg minden jóságot. Meg revolver amúgy. Az még jobb neked. Igen. És tele vagyok, szóval megyek vissza. Hozott vasszéket, húst. Volt a kórházban. De jó. Én meg erre voltam. Hozott két... Micsoda? 4 bandást, meg egy medkitet. Azt nézd, én mit hoztam.
Dől a rakat dolog. Mutassam meg én mit hoztam? Maci dőlt. Annyira egyértelmű. Maci. Itt van a maci körül. Itt van a macika. Ja. Van 32 vasunk, mi szólsz hozzá? Ez vített fel. Ment szegény a pokolban van most. Én is kidobálom ide a bandítsot. Meg ezt is. Meg a medkit. Egyet vigyek magammal, vagy inkább nem? Egy bandást én is viszek magammal. De a medkiteket nem. Azok maradnak itt. Későbbre. Ez vített. Egyet én is viszek, hogyha valami gáz lenne. Igen, egyből tudjunk illeszteni. Nagyjából még ott a szélén a mapnak nem voltunk. Meg a másik részén. ott arra fele. Ez itt ez a négy vágfát. Én elmegyek a következő nap, elmegyek abba az irányba. Abba az irányba. Melyik? Akkor külön megyünk. Te mész a havasba, így látom. Én nem megyek arra. Gyorsított csinált a lányom. Ügyes vagy lányzó. Booster. Ez pont, hogy jó is lenne nekem. 10-nél. 5. Adios. Mit akartam elvinni? Nem a tudom. A répát. Igen, már nem is lehet megtalálni. Olyan messze vagyok. Az kom. Ja, kom. Farkas. Jó, vagy hol? Ide. Benzin. Én meg a Maci megtalálom. Hajrá. Pár 20 perc. Mondjuk, elég, hogyha a tűz körül tartom, úgy visszajössz, szóval. Ki mondta, hogy visszajövök? Meg ezt a szarvas. Azt nem tud megenni. Nem-e? Én hányszor haltam meg a szarvasban? Kikérem magamnak. Nem tudom. Nem számolom. A 10 után már nem számolom. Hát az te vagy, aki 10-szer megebett a szarvas, igazából. Engem a szarvas egyszer se. Biztos? Pedig ha én jól emlékszem, valakit megebett. És ha jól emlékszem, az te volt. Hát gyertek már, rókák! Lassú dögök. Én szerintem megtaláltam a legjobb helyet az utolásra. Igen. Basszus ki. Ilyen chestet te nem találtál, aranyapám. Mi az Epic? Piros. Azt gondolom az Epic. Ezt hangot hallgass. Nem elég hangos a játék. Majdnem megvetkezünk kicsit. Ezt ha meglátod a kezemben, menekülni fogsz. Ugye nem látsz fűrész? Nem mondok semmit. Ha látsz fűrész, akkor nagy baj van. Főleg, ha te kezedből van. Én szerintem megyek vissza a tűzhöz, jó? Baszki. Ez már rossz kezelés. Mi? Csak visszamegyek, mert tele vagyok. Meghalt. Annyira tudtam. Véletlen beugrottam egy Maci nyakába. Kihal meg? Nem. Úgy emlékeztem, mint ott megöltem volna mindegyik medvét. Rájöttem, hogy ez nem így történt. Vagy besírtál a medve gyilkossággal. Hát... Turbo. Így kikaptál egy medvétől. De legalább itt van egy ilyen két chest. Hát figyelj,
Én be tudnék oda menni érted? Csak van itt egy nagy apró hiba. Nincsen nekem olyan cuccom, hogy bemenjek érted. Van itt egy bandázszalék. Nem a bandázsra gondoltam. Hát fegyvered van, nem? Nem is arra. Hanem. Ami megvéd engem a hótól. Gyere ide! Hát Az mi? Ja, értem. érted már. Nem tudom, hogy Hát mennyi... ott van a házban 2 róka, meg egy medvebőr. És azokkal mit csináljak? Hát kraftolj. Nem lehet miből craftolni az. Tudod. Ez egy szár. Nem kell egy róka bőckész. Belőle. És ha jól látom, a maci az a bandage-emet eszi. Ezt arra nem látom. Már Mert azt nagyon adom. Hogy bandage-et teszik. Imádom. Na. hát tényleg megölt a medve, engem ide háton dobott, ide most be a sarokba, viszont ami mindig az ajtóba bent is. És őszintén, mennyi HP-ja van annak a medvének? Hát nem akarok hazudni. Nem lőttem meg egyszer se. Ott baj van. Még egy spear. Óvatosan lesz ott medve. Megyünk érted ketten, de meg fogjuk ezt bánni. Érzem. Főleg, hogy megy rá a róka. Legyen meg. De hol haltál? Az ajtóban van, vigyázz! Hát megyünk érted. Bazd meg, itt egy róka. Észre se vettem. Ó, dobott bőrt. Craftolok magamnak cuccot, mert megfagyok. Ez így nem funny. Csak a medve bőrment, hogy elhasználja az a nő. Hát 2 medvebőr kell. Csak szólok. Nem tudja mire elhasználni. Hát Logika. nem jól csinálsz itt. Nem tudom. Ott van egy medve elszaladt. Van még egy róka is. De most a maci nálad van? Igen, itt van bent. Kint is van. Tudom. Azért ugrottam, hogy ne vegyen észre, csak hát rosszabbul jártam. Meg tudom mennyi róka van körülött? Sok. Nem tudlak feléleszteni, ez a bajom. És meg kell ölnöm azt a medvét. De az a baj, hogy ha beugrok, akkor meg én halok meg. Hát én ne ugorjál be? Hol van az? De itt van egy róka. Ez az ajtó előtt. Itt minden van. Ez a róka valóban elkezdett. Nem tudlak megmenteni. Áj, de izé kell nekem. Faszod van még ennél szarabb helyre nem tudtál volna beugrani. És őszintén megmondom. És a lányzó nem tudom hol van. Megijedtem, adtatok róla, csak rosszabbul jártam, de nagyon. Nem kicsit. De ott van nálad a leány. Látom, ide látom. Itt van, jaj. Ja, itt van. Fú, én most az életemet feláldozom miattad. Hát akkor mi megyünk vissza. El kell menjek, az a baj. El kell menned? Ja. Menj. De kilépek és majd visszajoinolok, visszatudok. Jó. Szia. Na, addigra is csőcső. Csöcső.
hát gyerekek, úgy látom a Turbo itt hagyott minket, maradtam én meg a Melli. Hát ez így eléggé nem jött össze úgy, ahogy akartuk. Majd később talán visszajön, nem tudom meddig tart ez a videó is, de megpróbáljuk kivinni, addig ameddig bírjuk, visszoltok hozzá. Már nem kell sok, igazából vanilászfűrészem, szóval most a környékező összes fát ki fogom vágni. És így hamarabb meg lesz a tűzre is fog pakolni, valóban minden más. Úgyhogy, ja. Valami semmi se változik, úgy látom. Úgyhogy, hát gyerekek, ez most így alakult. Úgyhogy megnézzük, hogy mit tudunk tenni ebbe a szituációba. Most elkezdek fát vágni önökkel. Amúgy, ha annyit elsőnek elmondok, hogy ez a videó szerintem máma még fel fog kerülni, de annyit elárulok, hogy holnap lesz egy World of Blaze-es tankos videó készítés, úgyhogy azt is fogjátok majd látni, úgyhogy azt is, ha tetszik, akkor nyugodtan osszátok meg a barátaitoknak, ezen nyugodtan, ha tetszik, nyomjatok rá egy lájkot a videókra, és úgy innen fogom látni, hogy szeretitek ezt a tartalmat, és azt szerint fogom készíteni a videókat. De ezt most valamennyire megcsináljuk, ha mind a ha megint ha úgy alakul, hogy nekem is mennem kell, akkor majd fogjuk folytatni. Ez még csak az első rész, majd fogjuk folytatni tovább is. De szerintem, igen, majd egy kicsit később ez már kiderül. Úgyhogy, ja. Hoppá. Bocsánat. Van itt nyúl csapda, már behozták a játékba, és van egy jó nagy csapda, van egy jó csapda izé. Ha itt minden nap úgymondva kijönnek a nyulak, akkor fog kapni mindent. Jóságot, és most támadnak minket, hát ezt ketten megpróbáljuk ezt túlélni. Ezt nem szedtem össze.
tudom. Ajaj, nem jó, hol az pirám? 4-es. Lol. Tessék. Na, mi van, visszahívott? Na, itt vagyok, jövök vissza. Ja, már itt is leszel? Az tök jó. Elméletileg akkor ide fogsz spawnolni, ide hozzánk elméletileg. Nem Ja, tudom. tűzhez. Mindegy, akkor fel is élesztelek. Lemaradt egy csomó mindenről. Na, mi volt? Még a videóban még elmondtam, hogy holnap mi lesz a kövi videó. Még nem megy. Nem Roblox, hanem World of Tank Please lesz a következő. Na. És utána meg Még megy a Roblox. videó, nem? Még megy, persze, hogy megy, hogy nem menne. Fel is élesztünk. A két részhajú. Bár igazából odaadjuk a Lions-onnak, a basszom meg téged is. Tessék, itt van. Mit csinálsz? Lemaradtál, hogy a kultistával mit csinált inkább. Akkor már akkor gyors leszpolnok egyet. Bezarok. Érted őket. Látod, mi volt a kezemben? Sajnos igen. Tudod? Mi? Most meg fog dögni, nem érdekel. Mi? Most meg fog halni. Ki? Foghatnak. Megöltél te. Te. Fú. Micsoda? Ja, Ja, most medve? meg vissza megölöm a medvét. Halljátok, bekeményített a csávó. Ennyi volt. Megöltél te. Így megy a róka. Akkor kicsit várunk. Miért lett nálam hirtelen ennyi bandás? Gyertek. Mit repültök? Az komoly mondjuk. Mind a kettő róka adott bört. Hát igen. Még egy rókat lövök, jönnek 5-en, baszki. Oké. Azért menne haj. Jó. Próbálkozom. Én nem fogok. Itt van a nő is. Hát akkor én leszek egyedül most itt a bázis környékén és fát vágok és... Gyere, meg tudom égetek. megtenni. De most okosan vágok fát. Most már jön az örvényel. Ja, megy rátok, innen látom messziről. Messziről néztem. Hát a De látom. hogy nem? Mégis rád megy. Hát persze. A Sanyi? Sanyi! Hát ennyi! Mit képzelsz magadról? Két farkas kísérletében is van. Ja, meg is halok. Hát...
Hé, hol a kajája, Macinak? Bocsi, el kellett vennem, mert különben meghaltam volna. De oda visszaadtam neki, tessék. Tényleg? Ó. Kösz. És tesszük ide be. Főzzetek kaját, azért már kelleni fog. Campfire level 4. Na. Ebből érdekes videó lesz, ebből már most látom. Főleg, hogy nincs kedvem most vágni. Már... És meg ne haragudj, de már ki voltam idegélve is, tudod mire? Na persze. A karnó miatt. Ja. Ami szörnyű volt, azt is valahogy átélni. De lesz még több dinós videó is. Még nem hagytuk abba. Én sorba fogok haladni amúgy a dinóssal, jó? Csak nyugodtan. Te meg addig meg nem tudom melyik dinóval fogsz te addig gyűjteni annyi pénzt. Karnóval? Igen. Azért mert az erős, ugye? Igen. És van 2000, azt hiszem. Majd mehetünk azt is játszani, ha van kedved. Nekem, hogy ne lett? Ez például igaz. Állandóan engem izéznek, itt az erősebb, te. Balda. Jössz onnan kifele. Istenem. Megy a Nem mert medvének. megmozdult, te. Farkasbőr van a fejem. Mondja, te bőrödösítesz rajta. Az rókabőr. Mindegy, ugyanaz. Nem ugyanaz, de mindegy. Nem mersz kiugrani. Jó, de kiugrott. Eddig volt nagy számosabb. Hát, akinek nagy szája van, az meg is szenvedi érte. Gyere. Nem fogok felülődöm, akkor meghoz. Jössz velem szépen a tűzhöz, csak rossz irányba indultam meg. Hát ne hozz, mert én éppen fát vágok, és nem vagyok. Egy lövés, ne félj. És mit csináljak vele? Hát lesz hús. Te kértél húst. Végül is igaz, én kértem, de én meg a tűzet táplálom. Én is egy ütés vagyok a szobaj. Akkor lelövöm. Hol van a szemétlele? Pokolba. Az nagyon jó. Pedig most ajánlottam fel, hogy lelövöm. Hogy legyen végre egy macilésem is legalább pluszban. Na mindegy. Ja, hoppa. Ja, hoppa. Amúgy szerintem neked mindjárt meg lesz akkor a Polar Bear-es küldetésed. Még egyet ölök. Egyet muszáj öljek, mert meg legyen. Rendben. Nem, egész nap nem csináltál semmit. Mi az, hogy nem csináltam semmit? Hát nem mosogató. Most már menekül, most már. Azt én is megcsinálom. Na, leállítom a videót. Ennyi volt. Jó,